A ska a jamaikai zene egyik formája, amely 1950 óta vonzza rajongóit. Keverednek benne az amerikai rhythm and blues, a jazz, a calypso és a mento, azaz a jamaikai tradicionális népzene elemei. Később kialakult belőle a reggae. A ska zene ízét a billentyűk és a gitárok felütései, a dob-basszus játék és a fúvós hangszerek adják. De valójában mit jelent? Mulatást és táncolást. Pörgést, bulizást, táncolást, életérzés. Ha nincs mit tenned és urod a kende, ne rettegj meg! Feledhetetlen élményekben lehet most részed. Nem lesz senki, csak a hazád 5 évig félni fog. Ha éles az eszed és bírod a magányt, hát irány a régió. Legyen első a becsület és hű a szív. Erőn a fegyelem, soha ne vezessen gyűlölet. Körülbelül 5-6 éves koromban gyűjtöttem össze otthon anyukám fakanalait és edényeit, és azokat csapkodtam éjjel-nappal, és ezek után úgy döntöttek a szüleim, hogy beíratnak a zeneiskolába, mert már nem bírták a ricsájt elviselni. A szaxofon az nem a fő hangszerem volt korábban, hanem ez ilyen kiegészítésképp jött, mert én klarinétoztam kezdettől fogva. És hát ezért van egy ilyen 8 éves klarinétos múltam is. Utána váltottam, mert érdekelt a szaxofonnak a különleges hangzása, ez a lágy tónus, ami az emberi hangot utánozza, és ez így nagyon megfogott. Én is akartam olyan szép dolgokat játszani, mint amiket a rádióban hall az ember, hogyha egy híres szaxofon játékostól hall valami virtuóz dolgot. Általános harmadikban kezdtem, akkor ez 15 év kb. Nekem az első filmes élményem már a Csillagok háborúja volt, és amikor legelsőnek hangszerbemutatóra jöttek a sulinkba, akkor pont a Csillagok háborúja főcímdalát játszotta a hangszerbemutató tanár, és úgy mentem haza, hogy anyu, én trombitázni akarok. Középiskola másodikos lehettem, amikor elkezdtem gitározni, belekerültem egy olyan baráti körbe, ahol mindenki zenélt. És akkor nem már, hogy én nem fogok zenélni, pont valahonnan kaptam egy ilyen lepukkant gitárt, és elkezdtem vele, egy barátom mondta, hogy ingyen tanít majd. És mindig kimentem hozzá, és ingyen tanítottam, meg segítettem ott neki, mindig ott aludtam, tehát a család is szeretett, és akkor így ott egyre több zenésszel ismerkedtem meg, és ez az egész után már vonzott, tehát hogy ebbe belekerülni, csinálni, látom, hogy élnek, és akkor úgy gondoltam, hogy gitár. Hangszert először első és általános iskolás koromban tanultam, hegedültem, mert énekzenei általános iskolába jártam 8 éven keresztül, és hát ezt a hegedülést hamarabb abba hagytam, 1 évig csináltam. Tulajdonképpen húros hangszert akartam választani, és a zenekarok, amik akkoriban tetszettek, azok közül is a basszusgitár ragadott meg, mert akkor azt gondoltam, hogy ez nagyon egyszerű. Ritmusgitáros vagyok, és igazából már 8 éve gitározok körülbelül, vagy valósz már 10 is. Több mint 15 éve harsonázom, de előtte még 3 évig zongoráztam, csak azt azért adtam fel, mivel balkezes vagyok, és ezért a jobb kézzel nem tudtam lejátszani azokat az akkordokat, illetve olyan meneteket, amiket le kellett volna játszani, és utána a zongoratanáromnak mondta, hogy neki a férje harsonatanár, és hogy próbálja meg a harsonát, és először még nem is volt hozzá kedvem. És utána viszont annyira megtetszett a hangszer, hogy ott is maradtam, és akkor kezdtem utána zenekarokba játszani, mindenféle fúvós zenekarokba, szimfonikus zenekarokba, és utána jött a ska is. Élt egyszer régen
zene szeretete tulajdonképpen az a legfontosabb. Ez nagyon hippisen hangzik, de igazából tényleg nagyon különböző a stílusa mindenkinek, és ez tart minket össze, hogy ezt viszont szeretjük mindannyian, szeretünk zenélni. Nekem pedig a közösségi élet volt meghatározó, az motivált, hogy én már kiskorom óta játszottam csapatokban, vagy együttesekben, és ott tényleg jó hangulatban teltek azok a szabad órák, amiket együtt tölthettünk. És ez mindenképp motivált abban, hogy ne adjam föl azt, hogy most így még jobb és jobb legyek a zenei téren. Milyen zenén nőttetek fel? Én teljesen változó. Igazából metáltól a hip-hopon át mindenféle hülye diszkos zenéken keresztül mindenen igazából. Mire értem a kollégiumban, már átmentem ilyen 10 féle stíluson össze-vissza. De amikor itt voltam, akkor éppen drum and bass szerettem. Aztán Lacika mutatta meg nekem a skát, és engem teljesen elvarázsolt, és utána nagyon elkezdtem az élőzene irányába mozogni, azóta most már jazzt is hallgatok meg minden. Nekem az első emelet volt. Első emelet meg Modern Talking, utána jött egy hobó időszak, utána jött egy réves időszak, az volt talán egy évig, másfél, rév, az volt egy ideig. És utána meg jöttek a normális zenék, tehát kicsit öregettem, és akkor jöttek a blues, meg ahogy elkezdtem gitározni, utána jöttek a komolyabb zenék, ilyen blues zenék, meg jazz zenék, meg a reggae, meg a ska. Szüleim hatására nagyon jó zenéket nőttem föl. Apukám adott nekem karácsonyra olyan zenéket, amiket ő szeret, Led Zeppelin, Deep Purple, ezek, meg Hobót nagyon sokat hallgattam, meg amiket otthon találtam, így lemezek, ilyen Cseh Tamás, stb. De amúgy én is nagyon mindenevőnek tartom magam. Nekem is volt egy hét, amikor hardcore technót hallgattam. Az egy hétig tartott, nagyon izgalmasnak találtam, de hát aztán rájöttem, hogy nem olyan jó. Most meg igazából jazz, csak azt hallgatok. Jazz arc vagy. Nekem a Green Day, Offspring, Blink vonal volt az, amit rengeteget hallgattam, és hát a magyar ilyen könnyű, punkosabb zenekarok, ilyen Rózsaszín Pitbull, meg ehhez hasonló Prosectura, Aurora, mit tudom én, Alvin és a Mókusok, de legfőképpen nekem az Offspring kedvenc zenekarom ilyen külföldi vonalról. A skával így nem voltam annyira jóban, soha nem hallgattam skát-zenét, egészen addig, amíg a kollégiumban megismertem Fellner Lacit, a szólógitárost, és ő egyből így kezdett nekem, hogy mit szólnék ahhoz, hogyha játszanék egy ska bandába, és akkor meggondoltam, hallgatom mi az a ska, akkor ismerkedtem vele. Én először csak így a ska punk vonalat hallgattam, nekem az nagyon tetszett, és utána ismerkedtem meg így az igazi első hullámon, második hullámon, meg az új hullámú skával. Én a magyar ska együttesektől hallottam először a műfajt, így szerettem meg, aztán pedig hallottam Szegeden a skácsot is, és egy-két koncertjükön voltam. Ott tetszett meg még jobban meg, hogy az ismerőseim is játszották ezt a műfajt. Punk zenekarokba játszottam, sok szegedi zenekarba, és ahogy megismerkedtem a punk műfajjal, az hozta magával a skát is, és utána jártam, beszereztem zenéket, egyenesen a gyökerektől a 21. századi skáig szinte mindent ismerek. Banda 2008. februárjában alakult, és már volt előtte egy másik, nem is egy szerveződés volt, amit csinált Halász Ervin, Lipták László és Tóth Alex. Ők már egy is sincs benne a zenekarba, tehát az alapító tagok már nincsenek benne, és ők kezdték el csinálni, hogy szeretnének egy ilyen ska zenekart csinálni. Utána szóltak nekem, hogy kéne egy gitáros, akkor elkezdtük szervezni, hogy hiányzott még egy énekes, meg egy dobos. Utána pedig szóltam Daninak a kollégiumban, hogy nincs kedve hozzá, de mondta, hogy de van. Akkor még ő nem skácsként indult, hanem NSK-ként akart újraéledni egy zenekar Halász Ervinnek a szervezésében, aztán végül a zenekar túlnőtte önmagát és elindult a skács. Fél éves volt a zenekar, amikor én bekerültem. Egyszer felhívtak, hogy nem érek rá stúdióban zenélni. Mondom, hogy oké, persze. És akkor nekem az volt a zenekarban is a belépésem, hogy eljöttem annó a 4 évvel ezelőtt készült demónknak a felvételére, és mondták, hogy van 4 szám, ebből 3-ba játszak. Itt van a kotta, játszam le. Utána már kotta nélkül kell
voltam 14 éves, aztán lementem a rockklubba, a próbára, hát és egyből, tehát mindenki nagyon jó fej volt, én meg nagyon kisgyerek, és akkor mondom, hogy persze. Milyen más zenék és együttesek hatása érezhetünk szerintetek a zenétekben? Ez a furcsa, hogy itt többen szimfonikus zenekarban, meg fúvózenekarban játszanak. Peti, Andris, meg Dani. Hát ők sokat belevisznek ebbe, mondjuk néha, hogy túlfújják, de kell is. Sokszor mondtátok azt, hogy indulósokat játszunk nagyon, hát igen, ez bennünk van, ez a fúvós zenekar miatt. Hát sempe találnak bele az egy kis punkot, meg Janika is ilyen kis őrületet. Én vinném csak azt a jamaica ska vonalat. Ádám meg összetartja az egész bandát. Hát igen, mondjuk ez igaz. Ádám rengeteget korrigál, eszméletlen sokat korrigál, és úgy van egyben. Majd mondom, hogy mi van, jó? Épületes tagja a zenekarnak. Pakolás, megpakolás. Én basszusgitározok és sokálozok, azon kívül igyekszem segíteni a zenekar gördülékeny működését, kommunikációban, internetes hirdetésekben. Általában én szervezem a koncerteket, illetve zeneszerzést azt nem mondanám, mert az nálunk úgy születik, hogy valaki kitalál valamit, és utána együtt összetesszük a dalokat, de a koncertszervezést azt nagy részben én csinálom. A zenekar frontemberinek tartod magad? Hát ez igazából nézőpont kérdése. Amikor kim vagyunk a színpadon, akkor igen, én vagyok a frontember, én vagyok elő, általában úgymond érám összpontosul a dolog, mert ugye az ének általában, aki hallgatja a koncertet, az éneket szokta figyelni, de hogyha így zenekar szervezésről van szó, vagy így zenekar ikonja vagyok-e, nem, az összes zenekartag ikon lényegében. Általában én szervezem a kis buszt, hogyha kell erősítőket, akkor azokat én intézem el. Hogyha van artisztiusos papírokat, én intézem. Hát több ilyen úgynevezett papírmunka, de hogyha koncertszervezésről van, abban is ugyanúgy benne vagyok. Kivel a legegyszerűbb együtt dolgozni? Senkivel. Szerintem mindannyian komplikált emberek vagyunk. Mindenki saját feje után megy, és senki nem azt akarja csinálni, amit a másik, de általában direkt. Általában direkt. Ez jó lesz. 8-an vagyunk. Hogyha nem tud a többség dönteni, szavazunk, nem tud a többség dönteni, akkor az van, hogy az ötletgazda az súlyoz. Tehát, hogyha 4-4, akkor akinek az ötlete volt, az a vélemény számít. Próbánként van mindenkinek egy joga, hogy próbáljuk meg joga. Akár tetszik, akár nem, akkor vagy próbál, és akkor bejelenti, bemondja a mikrofonba, hogy Laci a próba jogával le, és talán azon a próbán nincsen több neki. Tehát egy van mindenkinek, hát ezt valamikor elhasználjuk, valamikor nem. Ha összerakjuk a számot, és akkor jó is lesz. Mostan kis válságban vagyunk, tehát mostan nem sikerült új számot csinálnunk. Szövegeket is írtam egy időben, most éppen egy alkotói krízisben vagyok, egy ideje nem tudok normális szöveget írni, de azért igyekszem. Az utolsó saját számunk az fél éve született, de ötletek azok vannak, csak nagyon nehéz összeegyeztetni, hogy minden 8-an lent legyünk próbán. De rosszul nem vagyunk minden 8-an. Akkor vagyunk a legtermékenyebbek, amikor mindenki itt van. Nem mindig akkor, igen, amikor csak páran vagyunk. Nem, mindegy. Ne vitázzunk. Ez csak azt tudhatja, aki... Az a baj, hogy most már tényleg nagyon sok alaptémánk van. Tehát annyi riffünk, meg annyi témánk, vagy hihetetlen igazából, hogy 3 albumot simán ki tudnánk belőle nyögni. Jó, nyilván túlzok, de tényleg, de nagyon sok van. Most gondoljatok be, hogy tényleg egy ilyen 20 szám biztos, hogy valami, egy csomó, még ilyen 3 évről maradt a Lacikának a világos zenén, rengeteg olyan számok van, csak egyikből se csináltunk semmit. Elkezdődött, aztán pedig jött egy ilyen, hogy ja, jövő héten koncert, most ezzel ne foglalkozunk, most vegyük át az eddigi számokat. És aztán pedig így elfelejtődött, valakinek még az agyában ott van valahol mélyen, de tényleg rengeteg van. Rengeteg ilyen szám van szerintem.
Van egy-kettő olyan szöveg, amit még az Ervin írt, meg a Csépe Laci is írt pár szöveget, de a legtöbbet igen én írtam. Egyszer van az, hogy valaki lehoz egy teljes komplettet, hogy én már kitaláltam azt, hogy itt ez szóljon, itt az szóljon, mindenki hozzáteszi a kis sajátját, de így érti mindenki a koncepciót, és akkor egy néhány próba alatt össze tudunk dobni akár egy számot. Volt már erre példa tényleg, hogy egy próbán egy teljes számot a nullából összeraktunk. Van egy számunk, ami orosz nyelven, én fél orosz vagyok, és terv van esetleg majd később még orosz szám is. Не говори мне, что как не надо жить. Не покажи мне, кем мне надо жить. Не надо меня по шаблонам растить. Ла-ла-ла-ла-ла, да пошел ты нахуй. Szerintem most még nincs kialakulva, hogy új próbaterem, meg hogy nem egy városban vagyunk főleg, hogy többen Pesten vannak, a Fele-zenekar Szegeden. Én most egyetemista vagyok ismételten, és közben ilyen magánvállalkozói pályázatíróként próbálkozok. Még nincs kialakulva ez a rendszer, hogy akkor mikor is lehetne próbálni, meg hogy tudunk itt lenni. Hát én most vendéglátós vagyok, tehát vendéglátóként dolgozok, de amúgy meg történelemtanár vagyok, csak még nincs meg diplomám, nincs meg nyelvvizsgám, még ez még húzódik egy kicsit. Szerintem ez majd idővel ki fog alakulni, és akkor majd elindul a munka. Sokkal több próba kellene, az sokkal baj. Csak több. annyira sokkal vagyunk, és mindenki máshol van, hogy nem tudjuk csak vasárnaponként 3 óra, 3-4 órára. A zenekaron kívül én szoftverfejlesztő vagyok, programozó. Tavaly végeztem itt Szegeden az egyetemen. Az elején szerintem azért ment tényleg annyira gördülékenyen, mert szinte, nem is szinte, az egész zenekar itt volt Szegeden, mindenki. Akkor még az Andris is itt tanult, Peti is itt tanult. Én pénzügyesként és kontrollerként dolgozom, meg statisztikusként egy internetes játékfejlesztő cégnél. Előtte meg az OTP-ben voltam kontroller. Közgázon végeztem itt Szegeden, és akkor utána találtam a szakmámban munkát, hála Istennek. Én most végeztem pszichológusként itt a Szegedi Tudományegyetemen. A reklámpszichológia érdekel, és szeretnék piackutató lenni, de lehet, hogy egy kis kitérővel sikerül majd oda elérnem. Majd ezt még meglátjuk. Még éppen most állást keresek. Ugyebár az Ádám tanult Pesten, de ő most visszajött Szegedre, Jani is Pesten van, tényleg sokkal másra. Tehát eddig azért úgy működött a heti egy próba, de most már az is nagyon nehézkes. Kőbányára jártam 2 évet, és idén hagytam ott, több oknál kifolyólag. Jelenleg zenével foglalkozom. Stúdiómunkák, gyakorlás, zeneírás. Jelentkeztem Kőbányára, a zeneiskolából, ott pedig már zongora szakon vagyok. Fórumon megbeszéljük, hogy ekkor jó, és hogyha legtöbben mennek jó, akkor megpróbálja a másik többi megoldani, hogyha meg nem, akkor meg csonka létszámmal, de egy 5 fős próba is számít sokat. Rájöttem, hogy én mindenféleképpen a zenéléssel szeretnék foglalkozni, és próbálok ésszel játszani. Én úgy érzem, hogy komolyabban állok hozzá ez a dologhoz. Azért már egy 5 éve együtt van ez a zenekar, tehát most már van egy történelme, amiben lehet kapaszkodni, meg azért egy sikeresebb koncert az elég sok energiát tud adni ilyen hónapokra, és nagy motivációt adhat az egész zenekarnak. Éve csináltuk még az utolsót. Aztán most majd valamikor csinálunk még egyet, csak az most már terveink szerint nagy lemez lesz, de szeretnénk nagyon fölkészülni rá, mert ahogy észrevettük, mindig pont amikor megcsináltuk a lemezt, akkor nagyon-nagyon tetszett nekünk, és aztán amikor így készen lett, és így meghallgattak, hát akkor tenni mindenki így, hát ez csőd, ezt elrontottuk. Mondjuk szerintem ez mindenkivel így van, hogy általában a saját hibájait hallja meg, hogyha meghallgatja így a saját számait, de attól függetlenül azért volt benne hiba rendesen. Mondjuk ezért egy fejlődést feltételez ez, hogy egy olyan állapotban, hogy nekünk ez most tetszik, egy később néhány hónap múlva már
érezzük, hogy zenéleg azért valamennyire szintet léptünk, hogy az, ami annó tetszett nekünk, nem azért unjuk meg, mert már sokszor hallottuk, hanem azért, mert már olyan hibákat látunk benne, amiket most már tudunk, hogy kellene kijavítani. ...2008 óta, amióta megalakultak, én azóta figyelem minden lépésüket. Már Pesten is voltam, úgyhogy ahova tudok, elmegyek. Ennél jobban az, hogy eljárok a koncertjeikre, hogy tudok minden buliról, hogy mindenkinek mesélek róluk, és hogy magamra tetováltatom, és ezzel is híresztelem a bandát. Ezen kívül úgy érzem, hogy már úgy többet nem tudok tenni. Én úgy mondanám, lehet, hogy kicsit elfogult vagyok, de szerintem Dél-Magyarország, vagy inkább így Szeged, tényleg ott már azért elég sokan ismernek minket, meg elég sokszor hallottak rólunk. Én meg tényleg egyre többet találkozok olyannal, hogy így beszélünk a Skácsról, és ő így abszolút tudja, meg volt már egy csomó koncertem. Meg szerintem a Vajdaságnál is elég sokan ismernek minket, mert oda is járunk azért koncertezgetni. Sokszor szoktunk járni, a Szerbia, ott Zenta, meg Mohol, Ada, ezek környék, ott nagyon nagy bulik vannak, ott állandóan jó bulik vannak. Akár Zentán, akár Moholon koncertjeik vannak, én mindig elmegyek, tehát utazom jó 100-130 kilométert, mert én különben Apatinban élek, de ennek ellenére eljövök mindig a koncertjeikre, mert nagyon szeretem őket. Berlinben ott játszottunk, megnyertük a Pécsi Rock Marathonnak a tehetségkutatóját, és akkor az volt a nyeremény, hogy kimehetünk Berlinbe játszani. Berlinben voltunk, máshol külföldön nem nagyon voltunk. A legjobb koncert, amin játszottam, az a Klauzál téren volt idén. Nagyon sok ember kijött megnézni minket, ott volt az összes barátunk, mindenki szurkolt nekünk, és nagyon jól is éreztük magunkat, és a közönség is táncolt a zenénkre, nagyon tetszett. Én izgultam a Borfesztiválos Klauzáteres koncertnek az elején, de jól sikerült, de ahogy meghallottam az első akkordot, vagy mondjuk a fél perc lement a zenéből, onnantól ez viszont nem. Tehát annyi kell hozzá. Én nem izgulok, hát tudom, hogy azt sem, amit szeretek. A 100 koncerten felül vagyunk már, és nagyon-nagyon ritka az az alkalom, hogy izguljunk. Általában az olyan, amikor valamilyen presztízs koncert van. Most az idei évnek volt 2 olyan koncertje, ami nagyon-nagyon meghatározó volt a zenekar szempontjából, illetve 3 mondanék. Idén elindult a Sketch Ska Club az egyik szegedi szórakozóhelyen, ott ezt sikerült is rendszeres időközönként fenntartani, és ez működik, és annak az első koncertje az nagyon siker volt. Májusban játszottunk a Klauzál téren a Borfesztiválnak a keretében, ott rengeteg ember volt, és ott nagyon jó hangulatot csináltunk, hála Istennek, illetve idei évben a Szigetnek, most játszottunk először a Szigeten. Igaz, délután 4-kor, de nagyon sokan voltak, és táncoltak nagyon az emberek, az nagyon nagy élmény volt. Hogyan ünnepeltek meg egy jól sikerült koncertet? Nagyon alaposan megünnepeljük. Igen, alaposan az a legjobb szó. Mindenki iszogat, és akkor indulunk haza hajnalba. Lehet mit mesélni az unokáknak. A rádió mind szokták nyomni. Meg egyszer benne voltunk a Neo FM. Az milyen műsor volt a Magyar Andrissal ketten voltunk bent, magyar zenekar, kevésbé ismert magyar zenekarokat hívtak be, és életpálya interjú volt, meg leadtak 3-4 számunkat. Rajongókkal hogyan tudjátok tartani a kapcsolatot? Laci barátunknak köszönhetjük, ő egy abszolút jó felületet csinált ennek az egésznek, van ugyebár ez a közösségi oldal, amit mindenki ismer, és azon csinált nekünk egy ilyen profilt, ami teljesen jó, állandóan hírleveleket küld mindenről, és aki feliratkozik erre a felületre, az mindig tud minden koncertről és erről
Laci gondoskodik. Mindjárt kész a honlap is, mindjárt kész. Igen, mindjárt kész. Ez honlap is. Imádom őket, tehát így azt mondom, hogy a kedvenc zenekarom. A kapupénzért mehetünk játszani, ez azt jelenti, hogy ahányan jönnek le ránk, aztán kapunk pénzt, azt a pénzt kapjuk meg. De hogy Pesten nem vagyunk annyira ismertek, ezért annyira nem jönnek el ránk, és lehet, hogy útis költség sem jön ki az egészből, de Pesten meg kell, hogy fellépjünk, hogy minél többen megismerjenek minket. Meg szerintem az is a gond, hogy mivel túl nagy város Pest, egyszerre, amíg játszunk, legalább 3 másik 15-ször híresebb zenekar is fellép, és inkább oda megy az ember. A pénz az nem nagyon ebből, csak viszi. A jövő zenéje. 5 év múlva aznak már frankon mennie kell, amit megcsináltunk. Hogy nagyobb városokban, nagyobb klubok meghívására mehetünk, meg akár külföldre is. Be kell támadni külföldre. A nyáron sikerült kapcsolatba lépni egy belga zenekarral, Belgiumból, akik játszottak itt Szegeden velünk, és rajtuk keresztül már is kapcsolatba léptünk egy angol zenekarral és egy német zenekarral is, és nagyon sok külföldi zenekar azt csinálja, és jó lenne, ha 5 év múlva mi is azt tudnánk csinálni, hogy ilyen gyakorlatilag mini turnékat csinálnak láthatlanba Európában, hogy elindulnak egy kezdő tőkével, van egy 2-3 állomásuk, és a többit azt útközben szervezik maguknak, éppen annyi pénzért, hogy egyik városból a másikba tovább jussanak. Sokkal jobban szeretem annál a zenélést, mint hogy olyan szinten kezdjek el vele foglalkozni, hogy az már kötelezettség lenne a hobbi helyett. Én nem a zenéből akarok megélni, én ebből a zenekarból szeretnék, de ha ez a zenekar nem jön össze, akkor én másikon nem akarok belekezdeni. Remélem hosszú távú lesz ez a zenekar, és még sok jó számot fogunk csinálni. Én ebben reménykedek, aztán mit hoz a jövő, kiderül. Én abban bízom, hogy a saját terveinket, amik a realitás talaján maradnak, azt sikerül megvalósítani, hogy nem csak Szegeden, hanem más egyetemek klubjaiba is eljuthassunk Magyarországon, és minél több fesztiválra. Én szívből remélem, hogy együtt maradnak, és további sikereket fognak elérni. Amíg hobbiként ezt csináljuk, és jól érezzük magunkat benne, addig biztos, hogy lesz catch.